Üdvözlöm Önt, kedves látogató! Nagyon fontos információt szeretnék megosztani. Mindenkivel, aki 5 éven belüli közúti baleset vétlen elszenvedője volt, családtagjainak, elhunytak hozzátartozóinak. Amióta létezik a közlekedés, léteznek a közlekedési balesetek is. Sajnos ez tény. Vannak szerencsések, akik néhány karcolás után kisétálnak a baleset helyszínéről, de vannak sokan, akiket a mentők szállítanak el. Sőt, vannak, akik nem élik túl. Ha a baj megtörtént, örök nyomot hagy az egész családban. Lelkileg és anyagilag egyaránt hatalmas a veszteség, akár sérüléssel, akár halállal végződik egy közlekedési baleset. Ha a szenvedők vétlenek, minden veszteség sokkal nagyobb teher. A balesetet meg nem történtté tenni senki nem képes, de az anyagiakban van némi segítség, amiről sokan nem tudnak. A jog és a paragrafusok sűrűjében az egyszerű ember elveszetté válik. Nagyon kevesen tudják, hogy lehetőség van a balesetet okozó kötelező felelősség biztosítására nem csak vagyoni kártérítést, hanem az élettel összefüggő nem vagyoni kártérítést is kérdi. A legtöbben úgy tudják, hogy a gépkocsiban keletkezett kár megtérítése után nem jár semmi, a biztosítók az ügyet a kifizetés után lezártnak tekintik. Az EU csatlakozás óta a kötelező felelősség biztosítással összefüggő nem vagyoni kártérítés is a biztosítók feladata. Az ügyfelek nagy része nem tudja, hogy kérhetne ilyen kártérítést. Hogy milyen címen? Kiesett kereset, orvosi kezelések miatt keletkezett költségek, gyógyszerköltségek, gyerekeknek járulék kifizetése, temetési költség megtérítése, társadalmi értékvesztés, stb. Mindezeket az okozó kötelező felelősség biztosítása terhére jogosan igényelhetik azok a személyek, akik 5 éven belül vétlenül 8 napon túl gyógyuló vagy maradandó károsodással járó balesetet szenvedtek, vagy hozzátartozójuk elhunyt a balesetben. Hogy kik a közeli hozzátartozók? A PTK ezt törvényben részletesen felsorolja. De ugyan ki forgatja naponta a PTK-t? Magánemberként szerintem szinte senki. De önöknek nem is kell. Vannak magas fokon kiválóan képzett szakemberek, akik mindezt tudják, és megszerzik önöknek azt a pénzt, ami jogosan jár, csak önök még nem tudnak róla. Vagy ha tudják, nem képesek megfizetni az ügyvédi költségeket, vagy éppen nincs türelmük, idegrendszerük, energiájuk az elszenvedett tragédia után hadakozni sem a biztosítókkal, sem a bíróságon keresztül kérni hónapokig tartó tárgyalásokon az önöket megillető kártérítést. Bízzák meg ezzel a magasan képzett szakembereket előzetes költségek nélkül. Ők peren kívül a legrövidebb időn belül megszerzik önöknek a jogosan járó kártérítést. Önöknek nincs előzetes költség, sikerdíjért vállalják a képviseletet. Mivel sikerdíj, valóban csak sikeres eljárás esetén kerül a munkájukért járó összeg a szakmai partnerhez. Csak akkor, ha a biztosító fizet. Eddig 97%-os a beadott kérelmek eredményessége. Ha véletlenül nem sikerül, akkor sem kerül önöknek semmibe, az elvégzett munka során felmerülő költségeket a szakmai partner állja. Ha önt és családját soha nem érte még közlekedési baleset, akkor nagyon szerencsés emberek, és szívből kívánom, hogy maradjon is így. Érhetett azonban másokat, akiket ismer, vagy csak tudomása van róla. Hívja fel a figyelmüket erre a lehetőségre, küldj el nekik ezt a videót, irányítsa őket hozzám. Segíteni mindig jó, a bajban pedig duplán jó. Mi nem veszünk el semmit, mi pénzt teszünk a tragikus eseményeket átélt emberek zsebébe. Európa piacvezető kártérítési cége önnek is segíthet. Ha tevőlegesen is szeretne hozzájárulni a segítség nyújtásához,
Örömmel vesszük, ha csatlakozik csapatunkhoz. Keressen e-mailben, telefonon, bármikor. Nagyon remélem, hogy sok embernek segítettem ezzel az ismertetővel. Amennyiben hasznosnak találja a videót, küldje el másoknak is. A segítség mindig jól jöhet mindenkinek.